Jó estét kívánok! Sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket a Magyar Művészeti Akadémia művészetelméleti tagozata nevében. Solymosi Tari Emőke vagyok, egyébként zenetörténész, és én vezetem ezt a tagozatot. Hát nagy büszkeséggel mondhatom el, hogy 2015-től fut ez a Keddi Kaleidoszkóp című sorozatunk. Ez a mai, ez éppen az 57. estünk, és általában korábban az volt a szokás, hogy egy-egy neves művészt, illetve művészet elméleti szakembert kérdezgetett egy szakértő beszélgetőtárs. De most már két éve van az, hogy kerekasztal beszélgetéseket is rendezünk. Volt ilyen például a táncház mozgalomról, azt Csebő Ferenc vezette, de éppen a mai kerekasztal vezetője Tóth Klára, filmesztéta, a művészet elméleti tagozat tagja, akadémikus asszony, ő is vezetett már ilyen kerekasztal beszélgetéseket filmfotó témában. Úgyhogy hát nagyon nagy öröm, hogy most egymás után több olyan alkalom is lesz majd, amikor kerekasztal beszélgetésekben járjuk körül a film és a fotóművészet aktuális kérdéseit, problémáit. Mielőtt tovább megyek, még hadd fejezzem ki örömömet, hogy ilyen sok akadémikus asszony és akadémikus úr eljött és megtisztelte a rendezvényünket. Külön hadd köszöntsem szeretettel Kulin Ferenc akadémikus urat, akit egyúttal az elnökség, a Magyar Művészeti Akadémia elnökségének is képviselője, hiszen az elnökségnek a tagja. És akkor most térjünk rá arra, hogy hogyan is lesz ez a mai este. Tehát Tóth Klára akadémikus asszony fogja vezetni a beszélgetést. Nagy szeretettel köszöntöm egyébként a résztvevőket is, akik egytől egyig igen jeles emberek, Jelenszky István filmrendező, az MMA rendes tagja, mellette ül Péterfi András filmrendező, a Dunatáj Alapítvány elnöke, azután Klára mellett Józsa László producer, a Magyar Dokumentumfilmesek Egyesülete elnökségi tagja, és itt a szélen mellettem Schubert Gusztáv filmkritikus, a Filmvilág című folyóirat főszerkesztője, akit mondjuk most olyan módon is külön szeretettel üdvözlök, hogy a tagozatunk művészetelméleti díjának, a Csészabó díjnak, ő volt az egyik nyertese. Úgyhogy tagozatunk kitüntetett szakembere, Schubert Gusztáv. Tehát ők öten fognak most beszélgetni arról, hogy hol is van, hová is tűnt a dokumentumfilm mostanában. És akkor arra kérem Önöket, hogy az alatt az 1,25 óra alatt körülbelül, amíg ez a beszélgetés zajlik, gyűjtögessék magukban a hozzászólásokat, véleményeket, kérdéseket különösen, és akkor az utolsó negyed órában kibővítjük ezt a kerekasztal beszélgetést. Úgyhogy nagyon szép, tartalmas estét kívánok mindenkinek, és a meghívottainknak meg külön köszönöm, hogy elfogadták a meghívást, és itt vannak velünk. Én is szeretettel köszöntök mindenkit. Különösen hálás vagyok azoknak, akik a film és fotótagozat tagjai, és eljöttek annak ellenére, hogy ma már egy rendkívül hosszú tagozatülésen hoztak súlyos döntéseket, és meglehetősen fáradtak, hiszen tudjuk, hogy milyenek ezek a rendezvények. Tehát köszönöm még egyszer, és ne szaporítom a szót, megkérem, hogy az első filmrészletet játsszák be nekünk, és mi addig odaülünk, hogy lássuk mi is.
Na gyere ide, Attila. Na gyere egy kicsit közelebb. Hallod? Attila, gyere ide hozzám. Attila, gyere ide hozzám. Na most nyilván egy kis magyarázatra szorul, hogy a több száz valóságfeltáró és mindannyiunk számára emlékezetes filmből miért egy olyan filmet választottam Antrénak, ami még csak nem is a nagy valóságfeltáró magyar film hagyományból van, hanem a magyar televízióból. Egy olyan másfél éve kerülhetett a kezembe ez a film, és nem hagyott nyugodni a gondolat, hogy miért van az, hogy most már biztos, hogy 10-15, de legalább 20 éve nem fordulhatott elő az, amit itt láttunk, hogy egy filmet, ami nagyon fontos országos társadalmi gondról szól, meglevetítik, és utána az illetékesekkel megbeszélik. Mert szépítenek ugyan az elvtársak a beszélgetésben, ami szintén egy legalább 20 perc az eredeti anyagban, de ugyanakkor el is mondják a véleményüket, és elmondják azt, hogy mik várhatóak. Tehát ez a Dolgozó Nép okos gyülekezetében hány nevetni meg száz bajunk, ez 1969-ben a magyar televízióban megtörtént. Az elmúlt 20-30 évben nem nagyon történt meg, mert leforgattak mindent a kollégák, nagyon sok mindent látni lehet majd, ha megmaradnak azok a dokumentumfilmek, hogy mi történt a rendszerváltás után Magyarországon. Nagyon jó filmek vannak róla. Meg is kérem Gusztávot, hogy említsen meg néhányat. Az úgynevezett rendszerváltást előidéző és utána következő, de csak az emblematikusokat. Magyar dokumentumfilm nagy korszaka az lényegében egybe esik, vagy együtt kezdődik a magyar új hullámmal. Ugye Sára Sándor filmjei, Cigányok, Vízkereszt, akkor, hogy ugorjak egy nagyobbat a 70-es évek elejétől, Ember Judit, Gazdag Gyula, fantasztikus, mai napig roppant izgalmas látlelete a szocializmus álságos látszatdemokráciájáról, a Határozat. Szintén Gazdagtól a Hosszú futásodra mindig számíthatunk. Megint ugrok egy 10 évet, a 80-as évek elején egy újabb hullámban, elsősorban a történelmi hazugságok, elhallgatott bűnök bemutatása, akár Sárának a 25 órás tévésorozata, akár a belőle készült 5 részes Pergőtűz, mindkettő, tehát ugyanabból az anyagból készült a Doni katasztrófáról szól, úgynevezett beszélőfejes film volt, amit én nem nagyon szeretem ezt a kifejezést, a Szemtanúk filmje. Tehát szinte az utolsó pillanatban tudta megszólaltatni azokat, akik átélték a Donkanyar szörnyűségeit, és elég perfekt módon el is tudta, és hitelesen és átélten vissza is tudták idézni, el tudták mondani. Tehát annak a 25 órának üres járata, amennyire visszaemlékszem, nincs. Ott minden mondat mögött átélt valóság van, egyéni és közösségi tragédia. Ugyancsak egy az idő tájt egyáltalán nem emlegetett tabu téma volt Pócs Petri, amiből Ember Judit készített szintén kitűnő, mai napig megrázó dokumentumfilmet, és egy tulajdonképpen olyan nagy kihagyások nem voltak ezek között. Én ugrálok most itt az egyszerűség kedvéért, mert azért a jelenlevők mind látták ezeket a filmeket, vagy a többségüket, meg ismerik a hátterüket. Tehát elég folyamatosan jöttek, készültek a jobbnál jobb, erősebbnél erősebb
tényfeltáró vagy múltfeltáró filmek, és ez a 80-as évek végére, még itt visszatérve egyébként ennek a filmnek a filmhez hasonló valóság alapja volt a Gulyás testvérek Penészleki filmje, ugye ők már 68-ban fölismerték, hogy itt tragikus a helyzet ebben a faluban, de 76-77-ben visszamentek, a film 77-ben készült el, és nincsenek változások, és ez gyakorlatilag a szocializmus végéig elmondhatjuk, hogy ugyanaz a hihetetlen lemaradás, tehát különösen a vidékre, vagy a vidéki falvakra, vagy a zsákfalvakra volt ez érvényes, hogy semmi nem változott. Embertelen körülmények között éltek az emberek. Nagyon sok településen volt, ahol nem, de ezeket, hála Istennek, nagyon jó alkotók hitelesen meg tudták örökíteni. Tehát a 80-as évek végén a Gyarmati Lívia böszörményi házaspár Recskje például ilyen nagyon fontos film volt, és ezek mind-mind nyilván nem direkt módon, de közvetve hozzájárultak egyébként a rendszerváltás lehetőségéhez is, és ahhoz is, hogy meglegyen az a közeg, az a közösség, amelyik a 80-as évek végére azért számot vetett a szocializmusnak a hibáival, nem hibáival, hanem az egész tarthatatlanságával. Na most, hogy megint ugorjak, hogy vannak-e változások, hát hogyha mondjuk megnézzük a Tuza Ritter Bernadett filmjét Egy nő fogságában, akkor kísérteties hasonlóságok vannak a 20-30-40 évvel azelőtti magyarországi mély szegénységben élők körülményeivel. Úgyhogy itt van egy nagyon izgalmas és nagyon fontos és olyan folyamat a magyar dokumentumfilm készítésben, amit nagyon muszáj lenne a jelenkorban is folytatni. Hála Istennek, de nem akarom itt én az egész magyar dokufilm történetet dióhéjban elmesélni. Hála Istennek, vannak nagyon tehetséges fiatal magyar filmesek. Egy részük adott esetben folytatja a magyar filmnek ezt a nemes valóságfeltáró munkáját, lásd a előbb említett Egy nő fogságban című dokumentumfilmet, de vannak egészen új folyamatok, amelyeket én nem hasonlítanék vagy állítanék szembe a korábbi történeti érdeklődéssel, mert a fiatal generációk, most már éppen a Z generációnál tartunk, nagyon sok mindenben különbözően gondolkodnak a világ, a saját világukról, a saját helyükről ebben a világban, és ennek megfelelően a dokumentumfilm típusai és témái között is vadonatújak feltűnnek. De erre majd még feltűntek az elmúlt években, erre majd még térjünk vissza, majd én is mondanék egy-két szót erről. Én azért szeretném most Péterfi Andrést megkérdezni, mert ő a legrégebbi, pillanatnyilag a legrégebbi létező magyar dokumentumfilm műhelynek, az éppen most 30 éves Dunatájnak az elnöke vagy vezetője, és nem fogjuk most a 30 évet áttekinteni, erre sajnos nincs lehetőségünk, bár épp most folyamatosan hetenként zajlik egy Dunatáj filmvetítés program. Ezek fönt vannak az interneten is, utána lehet nézni, és biztatok mindenkit, hogy menjen el a vetítéseikre. De most csak azt kérdezném meg tőled, hogy a mély szegénységben élők, a szociális érzékenység az minden filmetekben lényegében benne van, készüljön a határon, innen készüljön a határon túl.
Van egy sorozatotok a jelenlegi legnagyobb szegregációról, Jukóbányáról, ez egy Miskolc környéki település. Itt már a tucathoz jár közel a filmek száma, amit készítettetek. És ha mondanál erről a vállalkozásról néhány szót, hogy miért van az, hogy ha kaptok pénzt a pályázatból, hanem Jukóbányán mindig forgat valaki. 13 éves a történet. A Pápai Gergely a kulturális antropológia jó ismerője és művelője és filmes, Miskolcon Gulyás Gyula tanítványa, hívta fel a figyelmet Jukóbányára, és Szederkényi Miklós, aki egy kitűnő gyártásvezető, több is annál, mert témákat, hogy úgy mondjam, gondoz. Olyannyira, hogy közben az egész probléma komplexumot is átlátja. Tehát magyarul nem csak filmezni megy le mondjuk a Surányi András, vagy bármelyikük a csapatból, legtöbbet talán a Surányi András forgatott ott, de a Domokos János is, hanem tulajdonképpen együtt él azzal a közösséggel, ami nem egy ember, vagy nem egy család sorsa, hanem az egész jukobányai jelenséget megpróbálják átlátni, és ebből az adódik, hogy nem egy film készül, hanem egyszerre organikusan megnőnek a dolgok. Tehát egyiknek a leágazása, a másiknak a történetnek a folytatása, az gyakorlatilag egy ilyen furcsa filmfüzérré teszi azt a 13 évet, amióta ezek a filmek készülnek. Hát tegnap vetítettük a Rézangyalokat nagyon nagy sikerrel, és ugye abban nem csak egyszerűen csak a szegénység feltárása van, hanem a Surányék egy gyönyörű pedagógiai hőskölteményt is csináltak meg, hogy a cigány gyerekeket részfúvós hangszerekkel hogyan lehet nevelni, egyáltalán jobb emberré tenni. Na most innentől kezdve ez a folyamat nem állít meg, folyamatosan gyűjtések vannak, akciók vannak, figyeljük az életüket, és ennek azért azt kell mondanom, hogy a motorja Szederkényi Miklós, és néha a stúdiónk az úgy néz ki, mint a máltai szeretett szolgálatnak a raktára, mert gyűjtünk. És egy kicsit irracionálisan azt kell mondanom, hogy a filmkészítésen túli dolog ragad ránk, és ezt csinálja 30 ember, hogy gyűjtöget babakocsit és rezsót és mindenfélét, hogy majd az ottani embereknek lesz szüksége rá. Na most hát ez egy kicsit abszurd is szinte már, hogy a filmkészítő meg akarja oldani az ország szociális problémáit ott egy rezsóval, meg ruhával, meg zoknival. Tehát ez nem lenne a mi dolgunk, de annyira belenőtt a stúdió életébe ez a mentalitás, hogy tulajdonképpen a legfőbb specifikuma lett. Olyannyira, hogy a korábbi ilyen sorozatfilmek, amiket elsősorban Zsigmond Dezső nevéhez fűződnek Erdélyben, vagy én magam is Kárpátalján többet csináltam. Tehát ennek a stílusnak, mármint az, hogy egy filmnek van következménye, folytatása, adott esetben leágazása, visszatérés, follow-up study, tehát tulajdonképpen egy ilyen organikusan szemléljük a dolgokat, és nem csak egyedi filmek vannak, hanem vannak ilyen filmfolyamok. Hát ennyi talán egy speciális dolog a Dunában. Köszönöm szépen, és akkor most megnézünk egy rövid részletet a panorámából, de még előtte, mert el fogom felejteni, hogy egy jó dokumentumfilmnek nagyon jelentős társadalmi hatása tud lenni, hogyha azt vetítik. Arra még egy példát mondanék, talán 2010-ben készült Szekeres Csaba Örvényben című filmje, ami az ország akkor második legszegényebb településen, Toldon forgatta a Csaba, és hát brutálisan őszinte képet festett az ott élőkről, és a szociális munkásokról és a gyermekvédelemben dolgozó emberek helyzete legalább olyan nehéz, mint az ott élőké.
És a filmnek nagy sikere volt, és 50 darab DVD-t a minisztérium szétosztott, különböző legyártatott és szétosztott különböző intézményeknek, hogy használják föl a munkájukban. És ott is elindult egy folyamat, ami most már olyan hatásos, hogy boldogan nyilatkozta az, ez egy civil szerveződés, aki ezt a falut és ezt a környéket támogatja, és boldogan nyilatkozták, hogy mostanra eljutottak odáig, hogy most már 3 éve, hogy 16 éven aluli gyereklány nem szült. És ez abban a környezetben nagyon nagy dolog. És csak azért mondtam ezt, hogy hatnak ezek a filmek, ha hagyják és ha terjesztik őket. Akkor nézzünk meg a Dunatáj filmből a Panoráma című részletet. Kérem szépen. Kezed mindened, mind a kettőnek. Nem tudok. Nem baj. A csíva szemem. Én úgy tudom, de szóljon a Szederkényi Miklós, ha nem mondom jól, hogy ezeket a filmeket általában a Hír TV a délelőtti órákban sugározza, mert vetítési kötelezettsége van, ha kiadta a pályázati vagy a szándéknyilatkozatot. Tehát az, hogy egy ilyen filmet normális műsoridőben levetítsenek, és ne adj Isten, még esetleg meg is beszéljék az illetékesekkel, hogy akkor most mi legyen Jukóbányával, mi a jövő, mi lesz ezzel a nagymamával, megéri-e a 10 évet, erre esélyünk sincs, hogy sor kerüljön. Csak azt akartam érzékeltetni, hogy készülnek filmek, dokumentumfilmek, egyre kevesebb, és egyre kevésbé jutnak el a nézőkhöz, mert a Losonczy Ágnes szociológus, akinél hát megbízhatóbb nem igen volt ebben a kérdésben. Azt mondta, hogy talán, hogy a rendszerváltozás után volt egy olyan elképzelés, hogy talán nem is lesz szükség dokumentumfilmre, hiszen megteremtődnek a demokratikus nyilvánosság fórumai, és akkor mindenről majd beszélünk, és mindent fogunk tudni. És akkor az Ágnes azt írta, hogy hát igen, ez látszólag így van, mert mindenről beszélnek egy hírérték erejéig, vagy majdnem mindenről. Színes, szagos formában bemutatják, hogy ez történt, azt gázoltak el, azt lopták meg, az került börtönbe. Tehát még a társadalmi problémákat is így felvillantják, de semmi több. Az emberek azt hiszik ettől, hogy őket tájékoztatják, ők mindenről tudnak. Hadd ne mondjam, hogy amit akartam mondani. Na most a dokumentumfilmre szükség lenne, de pillanatnyilag én úgy látom, és azért szakadt meg a szívem, amikor láttam azt az 1969-es filmet, és gondoltam rá, hogy egyszer majd írok róla, de aztán nem írtam, hanem idehoztam, hogy gondoljuk ezt tovább. Hogy jutottunk el odáig, hogy most már a Magyar Közszolgálati Televíziónak 5 csatornája van. És a dokumentumfilm mégis kiszorul belőle. És akkor az Istvánhoz fordulnék, mert az Ember Judit után ő pályázhat a
a legtöbb betiltott filmmel rendelkező rendező címére. Igen, köszönöm a szót, szeretettel köszöntök mindenkit. Így igaz, hogy hova tűnt a dokumentumfilm? Hát kérem szépen, a dokumentumfilm úgy, ahogy van, el lett ásva egy ollom, vastag ollommal körülhatárolt és betonnal körülhatárolt kapszulába, vagy kriptába. Miért? Azért, mert valóban a 68-ban, 70-ben, 80-ban készült filmek társadalmi folyamatokban próbálták láttatni mindazt, ami történik Magyarországon. Én magam is, amikor elkészítettem a Háború a Nemzet ellen című filmemet, ami a gyarmattartóváltásról szólt, még egyszer mondom, gyarmattartóváltásról szólt, ez az én saját véleményem, nem kell velem egyetérteni. Ezt a filmet egyetlen egyszer vetítették, akkor is 10:30-kor. Ez a film a nemzeti vagyon elrablását mutatta be olyan módon, amilyen módon azóta még senki. Ezt merem állítani. Azt a nemzeti vagyont, amit önök, a édesapjai korosztálybeli és a nagypapai korosztálybeli emberek hoztak létre abban a társadalmi rendszerben, amit magát kommunizmusnak és szocializmusnak hívta. De ebben a vagyonban az is benne volt, ami a szovjet gyarmatosítás előtti vagyon, nemzeti vagyon. Tehát 89-90 megtörtént az ország újabb kirablása, a nemzeti vagyonunk kirablása, és erről a filmről igazából nem tudom, hogy készült-e kritikai, nem tudok róla. Ez a film állami támogatás nélkül készült. 2008-at írunk, és a direkt nézek rád, az antari árulásnak köszönhetően történt mindaz, ami történt. Erről a filmről egyébként nem csak, hogy nem született kritika, hanem hangsúlyozom, azóta egyszer mutatták be. Magánkiadásból kiadtam a DVD-jét, több mint 4000 példány kelt el. Jártam vele az országot, a szűk és történelmi Magyarországot is, és ez valamilyen módon azért ott kell lennie a társadalom láthatatlan közös tudatalattiában. És ezek a folyamatok igazából, ha arra gondolok, hogy megcsinálták a Zózt sorozatot annak idején, tehát azért voltak itt nagyon komoly művek, amelyek próbálták ezt a rabló privatizációt, amiben tönkretették a magyar gazdaságot, próbálták bemutatni, de ez érdekes módon nem került felszínre, és nem került a politikai közbeszéd központjába. A Szent Korona filmemet azért tiltották be, mert a Szent Koronáról készített filmemet szintén állami támogatás nélkül készítettem, Égi élő igazság, mert a film záróköve az egy Szent Korona eskü. Őfelsége előtt esküt teszünk. Zétényi Zsolt, Pap Lajos, Hargitay András, Varga Csaba filmrendező és életműkutató, hagyd ne soroljam, Kocsis István drámaíró, tehát Szabados György kiváló zeneszerző és magyar szemlélő és filozófus, és verseket is írt. Tehát nem akárkik tettek ott esküt, ezt a filmet azért tiltotta le akkor a Szabó Magda, a Duna Televízió akkori műsorigazgatója, itt az asztal másik oldalán. De mondhatnám Mengyesi Gabriellát is, aki a 1956-ról készített Népe Krisztus a Magyarország című filmemet letiltotta, azt mondtam szó szerint, hogy addig, amíg én itt vagyok szerkesztő, addig ez a film nem fog lemenni. Így négy szem közt. Nem is ment le. Tehát akkor ment le, amikor igazgatóváltás történt, azt is egyszer vetítették. Kérdezted ezt a dolgot, és hát a legutolsó a Trianon filmem, ami szintén állami támogatás nélkül készült, és a köztelevízió nem vetíti. A válasz az, hogy csak, illetve nyilván megvan a válasz, de egy biztos, és ezt a tagozati ülésen is el kellett mondjam, hogy az M5 igazgatója, Bán János alias Bán Mór
nem kompetens abban a döntésben, hogy mi menjen az M5-ön. Lehet, hogy az új igazgató kompetens lesz, de azt tudom, hogy nem Bán János döntött arról, hogy a Trianon filmemet nevetítsék. Az igazság soha nem késő című filmem, amely az igazságtétel elszabotálásáról szól. Ezt támogatta annak idején a még meglévő média mecenatúrában a Dokumentumfilm Kollégium, de nem árulok el titkot, ez annak köszönhető, hogy Vitézy László volt az elnöke akkor. Tehát érdekes módon van, amikor az ember tud szinopszist írni, forgatókönyvet írni, és van, amikor nem tud. Én a filmjeimet kétharmad rész nem állami támogatásból készítettem, úgyhogy ez egy érdekes folyamat, és hogy én azt gondolom, hogy erről fogunk még beszélni, szeretnék is a közszolgálatiság szerepére, és miért süllyedt oda, ahova süllyedt egyébként ez. Köszönöm szépen, és nagyon fontos, amit mondtál, de eszembe jutott erről pont az utolsó filmről, a nemzeti, tehát az igazságtétel törvénnyel kapcsolatban, hogy nem mindegy, hogy egy film mikor készül el, és az mikor kerül a nézők elé. Mert a Gyarmati Líviának készült egy filmje 1988-ban, ami nagyon furcsa volt, mert a Lívia azt mondta a Recsk után, hogy ő soha többet történelmi filmet csinálni nem fog. Annyira elege van, annyira megülte a lelkét, soha többet nem csinál. És rá egy fél évre megkereste őt egy úr, és elmondta neki, hogy ő egy vérbíró volt. 12, az 50-es években, még 55-56-ban is, 12 halálos ítéletet hozott. És elmondta, hogy zenész pálya helyett, hogy lett ő mégis jogász, és hogy emelték ki a minisztériumba, és hogy került abba a helyzetbe, hogy ő végül is hozott 12 halálos ítéletet, és meg tudta magyarázni, hogy ő nagyon nyugodtan alszik, ő nem érzi azt, hogy ő neki el kéne számolni a lelkiismeretével, ő azt tette, amit abban a helyzetben tenni kellett. Ezt a filmet a Társulás Stúdió utódjában csinálta, és be is mutatták egyetlen egy alkalommal. És utána az úr megkereste a stúdióvezetőt, és mondta, hogy nem járul többet hozzá a vetítéshez, meggondolta magát. És hát a személyiségi jog, a személyiségi jog, nem vetíthették a filmet. És közben eltelt nem tudom hány év, amikor meghozták azt a igen bölcs döntést, hogy a közszereplőknek vállalniuk kell a tetteik következményét, tehát akkor már lehetett vetíteni, és azonnal be is mutattuk a Duna Televízióba a filmet, és nekem meggyőződésem, hogyha ez a film akkor nyilvánosságra kerül, és lehet vele lobbizni, mikor az igazságtételi törvényről döntöttek, akkor lehet, hogy más határozat születik. Hát lehet, hogy naív vagyok. Igen, sajnos, kedves Klára, naív vagy. 92-ben a parlament majdnem kétharmados többséggel megszavazta az Étényi Takács, a Takács csak a nevét adta, ezt a Zsolt mondta nekem. Tehát az Étényi Zsolt által kidolgozott igazságtételi törvényt majdnem kétharmados törvénnyel megszavazta a parlament. Nem a kormány gyújtotta be, nem az Antal József nyújtotta be. Ez óriási két öngó. És a Göncz Árpád nem írta alá. És átküldte az Alkotmánybírósághoz. Az Alkotmánybíróság akkori elnöke a következő köztársasági elnökünk volt, ugye? Na most ez egy szabotás. Meggyőződésem, hogy szabotás, vagy külső, vagy belső, mind a kettő előfordulhat. Mi történt? A mi generációnk nem kapta meg azt a lelki igazságtételt sem, hogy bocsánatot kérjenek tőle. Ez mentálisan, lelkileg továbbra is ott hordozza azokat a hegeket és sebeket,
amit a kommunizmus és a szocializmus elkövetett, itt emberiség és háborús bűnökről van szó, amik nem évülnek el. Tehát akkor, hogyha erről nem lehet társadalmi párbeszédet folytatni, és hát a Kónya Pető vita mindenki előtt ott van, hát igazából nem erről szólt, egészen másról szólt. Tehát itt egy olyan folyamatról van szó, hogy még azt a minimális igazságot sem adjuk meg annak a nemzetékeknek, akik elszenvedték a szocializmust, meghaltak bele, megkínozták őket, elvették a vagyonukat, tönkretették az egzisztenciájukat, megtörték a gerincüket. Hát ez egy súlyos bűne az Antal kormánynak. Nem kell ilyen hatalmas horderejű kérdésekről szóljon egy dokumentumfilm, mint amiket István említett. Elég, ha egy csendes, szerény társadalmi kezdeményezés történik, mondjuk egyházi körülmények között, hogy például vegyük ember számba a hajléktalanokat. Domokos János készített egy egészen szívszorító filmet, A te neved a címe, amit nem valamilyen oknál fogva egyszerűen nem mutatott be a közszolgálati televízió. Úgyhogy nézzünk meg ebből egy részt. Tavaly nyáron kerültem fel Budapestre, és egyébként én vidék Nyíregyházi származású vagyok, és Szegeden tanultam, szóval amiket olyan vidék, és én így sokkot kaptam, ahogy felkerültem Pestre. Ide a hajléktalanoktól, mert minden nem voltam itt hosszabb időt. És így, hogy ez az első perctől így nagyon zavart, hogy így frusztrálva éreztem magam ebben a városban, hogy ennyi itt a nyomor, és akkor amikor volt egy ilyen felhívás a jezsuitáktól, hogy van egy ilyen egynapos önkéntesség a Mágisz, és hogy nem mondták el, hogy mi lesz ez az egynapos önkénteskedés, de imádkoztam érte, hogy csak hajléktalanokhoz menjünk, és egyébként az volt, hogy idejöttünk, kitakarítottuk a gátot, tehát megismertük a közösséget, és utána elmentünk a Calvinra egy ilyen külön járatra, így osztottunk szendvicset, és akkor onnantól kezdve járok, én már szerdán jöttem is. 12 évig voltam a Duna Televízió szerkesztője. Sok szempontból volt időm gondolkodni a televíziós műsorok természetéről, de hogy egy ilyen szemléletű filmet miért ne lehetne bemutatni, ami tényleg minőségileg más, mint az, hogy benyúlunk a zsebünkbe, és oda teszünk valamennyi pénzt a hajléktalan elé. Tehát egyszerűen, ha van közszolgálat, akkor ez a film szerintem arról szól. De most azt szeretném, hogy Józsa László is szót kapjon, aki, míg a Dunatáj a legrégebbi műhely a dokumentumfilm területén, addig a Madoke talán a legfiatalabb egyesület, hiszen alig 3-4 éve működtök. Légy szíves, mutasd be a szervezetet és a céljaitokat. Én is üdvözlök mindenkit, és megpróbálom egy picit ennek a beszélgetésnek a tónusát egy picit megváltoztatni, remélem, hogy menni fog. Legalábbis erre teszek egy kísérletet. A Madoke a Magyar Dokumentumfilmesek Egyesülete 5. éve létezik, vagy ez az 5. éve, és pontosan azért alakultunk meg, mert a dokumentumfilm, az én dokumentumfilmes generációm finanszírozási, forgalmazási problémákkal küzd, nem találja meg az utat a televízió csatornákhoz, és maga a dokumentumfilmes közösség sem volt egy összetartó közösség, mert nem volt senki, aki összetartotta őket. És erre hát ilyen underground vagy föld alól
leginkább egyébként ez a szervezet nemzetközi filmfesztiválokon szerveződött, vagy ott pattant ki az ötlet. 2017-ben Szarajevóban a Nemzetközi Dokumentumfilmfesztiválon három magyar film volt versenyben, ebből a háromban egyetlen egyben volt állami pénz, és egyetlen egy filmnek a fesztivál osztatását támogatta az állam, minden alkotó saját erőből, saját pénzből volt ott, és mi úgy döntöttünk, hogy nem panaszkodunk, hanem megkértük a fesztivált, hogy tartassunk egy magyar dokumentumfilmes eseményt, és az itt levő producerek saját finanszírozásból bemutatkoztak. Ezen a fesztivál igazgatói a teljes nemzetközi szakma részt vett, a fesztivál zsűrije, és mi ott felemeltük a hangunkat, hogy mi nem hobbiból vagyunk itt, hanem ez egy komoly dolog, a dokumentumfilmezés. A magyar döntéshozók nem voltak jelen ezen a fesztiválon, ezért ez egy sem pusztába kiáltott szó is lehetett volna, de nekünk erőt adott ahhoz, hogy elkezdjük megszervezni a közösségünket, és elkezdjük hosszú távon az itt említett problémákért valamit tenni. Mind a három film mai Magyarországról beszél, az egyik Csúlya László 9 hónap háború című filmje, ami a mostani ukrán-orosz háború előtti, 13 utáni ukrán konfliktusról beszél, egy kárpátaljai magyar fiúról beszél, aki 9 hónapig a fronton volt, és az ő történetét meséli el. Egyébként mecenatúrás pénzből készült ugyan, de mivel televíziós forgalmazású filmnek hívják ezt, és Csúlya László fesztiválra akarta vinni ezt a filmet, ezért saját pénzből egész estés moziformátú dokumentumfilmet csinált belőle, ezért is nem támogatták a fesztivál megjelenését. Egyébként ez a film díjat is nyert a fesztiválon, és egyébként ezt büszkén mondhatom, hogy a Madokének köszönhetően is mi próbálunk forgalmazási lehetőséget, jobban bemutatási lehetőséget, vagy valami platformot teremteni bizonyos filmeknek, ami erre a mai környezetben alkalmas, és a 444, mindegy, hogy mit gondol erről a itteni közönség nevű oldal, egy havi rendszerességgel ingyen közé tesz, és örökre a csatornáján tartja ezeket a filmeket. Yetimozinak hívják ezt, és 68 ezer néző látta ezt online. Egyébként ez is egyszer ment le a magyar tévében. Ez egy egyéves kezdeményezés, azt kívánja az alkotóktól, és én, mint a aktív producer, kicsit féltem, hogy a tagjainkat kérjem meg, hogy ingyen tegyék föl egy hírcsatorna, YouTube csatornájára a filmet, mondjanak le mindenféle egyéb pénzbevételi lehetőségről, de tegyék közé ezt a filmet, és cserébe ez a hírcsatorna promóciót ad neki. És mondom, ez a 60 néhány ezer néző, ez sikernek számít, én azt gondolom. A másik film Zurbó Dorottya Könnyű leckék című filmje, ami egy azt hiszem szomáliai menekült lányról szól, akinek sikerült az integráció Magyarországon. Beszél az egész migrációs helyzetről, de nagyon távolról, egyetlen egy lánynak a történetét mondja el, és nem aktuál politizál. Ez a film egyébként gyönyörű, ez a Magyar Nemzeti Filmintézet inkubátor programjába készült első filmes film. Szerintem a Filmion vagy az HBO-n ez látható, ez a film. Nagyon szép film, egyébként viszonylag ahhoz képest, hogy mennyire kurens témával foglalkozik, elég nyomtalanul tűnt el, néhány ezer mozinéző látta. És a harmadik filmnek az a címe, hogy Gettó Balboa, ennek én vagyok a producere, ez egy Bogdán Árpád, roma filmrendező, aki játékfilmes rendező, minden játékfilmje a Berlinálé mutatkozott be. Ennek itt volt a nemzetközi premierje, egy 8. kerületi
volt erőszakos bűnözőről szólt, akit 3 lövést kapott, megtért, és most a történet arról szól, hogy mire használja ő az életét a megtérése után, és tehetséges roma fiatalokat tanít boxolni, és az egyik tanítványa, Zolika és Misi bácsi, ez a volt bűnöző története, utcagyerekként boxolni kezdett, és egy világbajnoki címmeccsig követtük mi a pályáját. Ezt egyébként mi saját teréből moziforgalmazásba, ilyen szelektív közösségi találkozó alapú forgalmazásba vittük, néhány ezer nézőt produkált. Mi egyébként közösségi finanszírozásból mély szegény településekre vittük el ezt a filmet vetíteni, és egyébként néhány év múlva találta meg az otthonát ez a hatásgyakorlás, hogy meghívtak egy büntetés, fiatalkorúak büntetés végrehajtó intézetébe, és itt állandóan vetítik hogy ne legyek pejoratív, olyan gyerekeknek, akik bűnbe estek, és egy példa arról, Árpád azt mondta roma fiatalként, hogy neki sikerült kitörni, kutya kötelessége, hogy a roma közösségbe pozitív történeteket is adjunk át az embereknek. És egyébként itt a legerősebb érdekes, hogy nekem ez volt a legnagyobb élmény, és ide hívják vissza a filmet, és minden beköltözővel megnézetik, hogy igenis van lehetőség a kiútra. Szóval ez a 3 film volt, ezek a mai filmtermésben sikeresnek mondható filmek, talán az 1%-a az elkészült magyar filmeknek, amik valamiféle forgalmazást megélnek. Mármint én azt mondom, hogy sikeres forgalmazást, az, hogy bemutatja a televízióin, azt egyszer-kétszer, akár még főműsoridőben, én azt se tartom ma már elégségesnek. Kétségtelen, hogy a mikorosztályunknak még az volt a non plus ultra, hogyha a televízió jó műsoridőbe bemutatott valamit. Most már nem csak azért, mert nem mutat be, hanem hát végül is a technika és a különböző fórumok annyira megváltoztak, hogy valóban a dokumentumfilmnek is új pályákat, új helyeket is lehet és kell keresni. Egyébként ez a Bogdán Árpád film is mutatja, hogy nagy hatással tud lenni az érintettekre különösen, és nagyon sok dokumentumfilm témája az, hogy valamilyen módon művészet vagy sport segítségével próbálják kiemelni a hátrányos helyzetű gyerekeket, vagy akár felnőtteket is, és nagyon eredményesnek tűnik tulajdonképpen ez a módszer, mert minden filmnek akad utóélete, és az adott közösségekben, és ez már ott tartunk, ahol a társadalmi forgalmazás tartott 1970-es évek közepén, hogy mindenkit az érdekei mentén lehet filmnézővé tenni, és most nagyon büszke vagyok, mert a mi művészet elméleti tagozatunk most jutott eszembe, hogy kitüntette a művészetpedagógusi díjjal a trombita tanárt, akinek most nem jut eszembe a neve, de a ti filmeteknek a... Igen, két tanárt tüntettünk ki, és nagyon boldogok voltunk, hogy rátaláltunk olyanokra, akik tényleg megérdemlik, és hát mondhatom, hogy ők is nagyon örültek, hogy felfigyeltünk rájuk. Na most azért mondjál még egy-két dolgot arról, hogy most mind dolgoztok, vagy hogy van-e a Madokének műhely jellege is, vagy mindenki maga megcsinálja a filmjét, és utána forgalmazzátok, vagy fesztiváloztatjátok? Hát nagyon irigykedünk az előző rendszerre, hogy ott voltak műhelyek. Igazából ez szomorú, hogy nekünk a szocializmus alkotóit irigyelni kell bizonyos szempontból. Egyébként az első film engem kifejezett, én majdnem elsírtam magam,
Most egyébként én az Országos Kék Túráról csinálok 10 részes sorozatot, aminek ugye van egy mindenki által ismert erődje, a 1,5 millió lépés Magyarországon, és én most épp próbálok kapcsolatot teremteni a köztévével, ez egyébként a Filmintézet támogatja, hogy ki az az ember, aki ezt gondozni fogja a televíziónál. Most már megtaláltam, de ez egy kutató munka volt. Tehát, hogy, és én egy vezetője vagyok egy dokumentumfilmes egyesületnek, de akkor a válasz, hogy nincs műhelyünk, viszont az, hogy a Magyar Dokumentumfilmesek Egyesülete nem rendezők egyesülete külön, nem producerek egyesülete külön, nem operatőrök egyesülete, vágók, különböző dokumentumfilmes szakemberek, hanem az elejétől egy döntés volt, hogy itt filmforgalmazóktól a vágókon át a hangmérnökökig mindenki jöhet, és hogy együtt próbáljunk meg tenni. 150 tagunk van, és a legnagyobb létszámú, aktív létszámú filmes egyesület vagyunk az országban. Filmklubokat szervezünk, egyéb partnerek bevonásával. Most aktív filmklubunk van a Márai Kút Művelődési Házban az első kerületben, akik befogadtak minket. Több filmklub is volt itt egyébként. Vetítési díjat fizetünk az alkotóknak, és utána beszélgetés van. Itt, mivel ez tagdíjakból működő egyesület, illetve néhány pályázati pénzből minden egyes akciónk, ami van, ott egy partnert találunk, aki segít ezeknek a finanszírozásába. Már említettem a Yeti mozit, de időről időre mi egyébként a saját magunk promotálására is, meg a tagjaink filmei promotálására is közzéteszünk filmeket az interneten, és ennek akciókat szervezünk. A közösséget is próbáljuk összefogni, ami szakmai események szervezésébe, illetve ilyen kötetlenebb események szervezésébe bontakozik ki. Tavaly egy nemzetközi dokumentumfilmes utómunkafesztivált hoztunk Magyarországra, aminek nagyon nagy költségvetése volt. Egyébként nekem 5 éves lobby tevékenységem volt, hogy ez a Doc Inkubátor nevű utómunka workshop idejött, mert ezen én 2017-ben egy filmmel részt vettem, és itt egyébként csehek szervezik egy nemzetközi szervezet, aki kiválaszt 10 filmet, ami befejezés előtt áll, és összehoz körülbelül 100 európai szakembert, és segít a közönséghez való eljutásába. És én ekkor láttam azt, hogy működik ez máshol. És egy példát szeretnék mutatni, én ide egy HBO-s koprodukciós filmet vittem, ami extrém hosszú távfutókról szól, meg traumafeldolgozásról. Ezt a Finn köztévé megvásárolta, YLE az a nevük, üle. Másfél évvel adásba kerülés előtt szállt be a Finn köztévé. Egy Jenny Westergaard nevű olyan ember, amit a angol nyelven commissioning editornak hívnak, ez ilyen televíziós műsorsávok tartalomfejlesztő felelőse. Tehát neki az a dolga a Finn köztévébe, hogy körülnézzen saját piacon, illetve nemzetközi piacon, hogy 2-3 főműsoridős sávban milyen filmeket adjon az ottani köztévé. És előre készül, ez egy Spartatlon nevű versenyről szólt, ami szeptemberben volt. Ő másfél éve előtte tudta, hogy akkor szeptemberben ezt a filmet fogja vetíteni, és erre a köztévé azon a napon, a Finn köztévéről beszélek, bocsánat, egy magyar film esetében, a délutáni műsorsávban már a filmmel kapcsolatos beszélgetés folyt a beszélgetés műsorban. A Híradóban a filmről szóló versenyt promotálták, és jelezték, hogy este mi lesz a tévében. Ugyanígy online promóció is társult ehhez. És én azt gondoltam, amikor ez történt a saját filmemmel, hogy addig ez az egyesület nem lesz sikeres, amíg a mi köztelevíziónk is hasonlóképpen működik. Igen, hát...
Nem panaszkodásként mondtam, de ez egy nagyon nehéz feladat, és bocsánat, hogy közbeszóltam, hogy nagyon kevés sikert értünk el ezen a fronton 5 év alatt. A műhely az egy kulcsszó, akármilyen filmről beszélünk, mert a társulás stúdió, meg a MIT stúdió vezetője, a Dárdai István szokta mindig mondani, hogy a mai időben egyik klasszikus dokumentumfilm se készülhetne el. Hát említette a Gusztáva Gazdag Gyula Hosszú futásodra mindig számíthatunkat. Hát mindenki tudja, hogy ült a villamoson, olvasott egy újsághírt, hogy holnap a Sirilla futni fog, és a Balázs Béla stúdió adott neki 150 000-es keretet, hogy másnap mehessen forgatni. És ott volt és leforgatta. De más filmet is tudnék mondani, ahol csak a műhely tud segíteni. Én a műhely munka a mai alkotók között úgy megy, mint ahogy régen falun építették a házakat. Kalákában. Tehát, hogy azért is erős ez, hogy a közösség összetart, hogy én tudom, hogy ki az, aki eljön, megkérhetem, hogy jöjjön el nekem ingyen forgatni, és cserében én is elmegyek neki. Én producerként megtanultam a finanszírozásmentes filmeimnél, hangmérnököt volt a legnehezebb találni, úgyhogy mivel nem tudtam soha minden valamire való hangmérnök, jó pénzért dolgozott nemzetközi produkciókba, ezért valakinek hangot kellett gyártani a filmhez, és én ezt megtanultam. De ez a kaláka a mai műhely munka, hogy egy picit hobbi szinten működik egy iparág, és amikor kimegyünk nemzetközi szinten versenyezni, vagy a nézők kegyeiért küzdünk televíziócsatornáknál, azok a szerencsések, akik bemutatják. Szóval, hogy itt van a műhely munka ma, én azt kell, hogy mondjam, de mivel van közösség, azért készítenek emberek filmeket. És azért támogat a Nemzeti Filmintézet ezt évi szerintem 100 körüli filmet. Azt gondolom, hogy a válogatási elv az nem túl tökéletes, és a dokumentumfilmek nagy része úgy is hívják, hogy televíziós forgalmazású filmek, de itt a televíziós partnerek nem léteznek ebbe a rendszerbe, vagy nem fogadják be a filmeket, és nem gondozzák. Ha ezen lehetne valamit változtatni, akkor már elindulna egy jó irányba ez a rendszer. Ennek a beszélgetésnek az a címe, hogy hol van a dokumentum, hol lett a dokumentumfilm, és én belekezdtem egy gondolatba, szeretném azt folytatni. Tudatosan egy olyan baráti kör irányítja a magyar kultúra és művészeti élet napi gyakorlatát, amelynek nincs se ízlése, se értékrendszere, se minőségi horizontja. A Duna Televízió lezülött egy rossz kereskedelmi televízióval. Az M5 igazgatója nem potens a filmek megvásárlásában és levetítésében, és volt egy kísérletem most, hogy a Halályok című filmem 30 éves évfordulója volt. Az 94-ben, amikor még voltak magyar filmszemlék, amikor a szakma összejöhetett, ott már az sincs, akkor ez rendezői különdíjat kapott, és hát tulajdonképpen a közszolgálati televízió azt mondta, hogy nem mondott semmit, nem kell. Na most az volt az érdekes, hogy a Halálok 30. évfordulója volt, az egy apropó. De a lényeg az volt, hogy ott küzd az az ember, az az alkotmánybíró a halál szélén, és ott küzd az eutanáziáért, és éppen volt egy döntés, hogy most legyen népszavazás, vagy ne legyen népszavazás. Tehát a film abszolút mértékben aktuális lett volna, és mégsem mutatták be. És minden beképzeltség nélkül mondhatom, hogy az a film, amiben Polcalen, Jelenics István, Pap Lajos, Buda Béla szerepel, mint szakértő, mai napig érvényes mindaz, amit mondanak. Igen. A haldoklóval, a halállal és a transzcendens állapottal való foglalkozást illetően.
Tehát én akkor, amikor ezt a filmet elkészítettem, abban bíztam, mert akkor ez a kérdés benne volt a társadalmi élet gondolkozásának a levegőjébe, hogy így fogalmazok. Elindul egy társadalmi vita, ami helyre tudja tenni ezt a nagyon-nagyon bonyolult és nagyon-nagyon szellemileg és morálisan és erkölcsileg is nagyon felkészült gondolkozás és cselekvést igényel. Ez a társadalmi beszéd nem indult el, ahhoz képest most, ahol most vagyunk, még rosszabb a helyzet. Még rosszabb a helyzet. Szóval azért ebben a filmben a halál méltóságáról és az élet méltóságáról van szó. Nem üzenet az, hogy a halálkultúra hiánya, az életkultúra hiánya? Ez nem üzenet ma, 2024-ben? Hát nem üzenet, látjuk, milyen a világ. Bocsánat, de azért akkor, át lehet adni, nem? Igen, akkor kérjük most a Haláljog című filmből a részletet. Sajnos nagyon halad, és a beszélgetésünk elég szkeptikusra sikeredett, de én azt hiszem, hogy ennek megvan az egész alapos oka, tehát én nem szégyellem magam azért, hogy nem tudok itt most nagy diadalmenetekről beszámolni, de még egyet kérdezek, hogy jól tudom én azt, vagy félreértettem valami internetes fórumon, mintha azt olvastam volna, hogy készül egy film az eutanázia kapcsán éppen az alkotmánybíróról, aki most ugye a halál küszöbén van. Én azért tudok erről a filmről, mert egy Campfilm nevű cég készíti egyébként saját erőből, most finanszírozót keres róla, László Sára producer és Viszkeleti Márton forgatja. Ez egy kis műhely, tehát igazából ezeket a műhely munkákat azért azt kell mondanom, hogy cégek átveszik, az én cégem is bizonyos módon saját maga fejleszti a filmeket, segít más alkotókat, és a piacról finanszírozzuk a filmjeinket, amíg vannak. Ez a film is így készül, ez a Karsai nevű alkotmány jogászról, és nagyon az élete végén van, és úgy döntöttek, hogy finanszírozó nélkül ők ezt a történetet el kell, hogy meséljék. Egyébként volt egy B. Gyöngyi nevű hölgy, aki a lányát segítette halálba, és Göncz Árpád kegyelmet adott neki. Ez a 90-es évek elején volt, ebből volt társadalmi dialógus némi. Most előkerült egyébként ez is a kegyelmi ügy kapcsán. Fontos téma. Elnézést, tehát hogy hova tűntek a magyar filmek? A Süllyesztőbe, nagyon tudatosan a Süllyesztőbe tették ezeket a filmeket. Az elmúlt 30 évben rengeteg olyan film készült, ami a változásokról, a történelmi hiányokról, a történelmi traumákról készült. Az az érdeke ennek a valaminek, ami irányítja most a magyar kulturális életet, hogy ne legyenek felvilágosult emberei az országnak. Ne legyenek tisztában az igazsággal, a történelmi tényekkel, a gazdasági tényekkel,
mert akkor azt lehet csinálni, amit akarnak velük. Itt van egy nagyon tudatosan felépített hamisítási rendszer, ami működik a közszolgálatiságban, és működik a rádióban. Hát egy magyar rádiót megszüntetni egy Kádár Jánosnak sem állt bátorsága rá, mert hogy azt azért mégsem. De hogy a magyar közszolgálati televíziót is felszámolták, a Hungaroton hangarchívumának az anyagát 1 forintért adták el. Tehát itt olyan nemzeti kincsek, olyan nemzeti örökségek váltak semmivé. Miután nekem nincs lehetőségem ezeket elmondani, mert a magyar nemzet cenzúrázta, kedveseim, magyar sajtóban, a magyar nemzetben cenzúra van. Ezeket elmondtam, és kicenzúrázták, tehát nekem most nem állt más lehetőségem, hogy ezeket a tényeket önökkel közöljem, mert egyébként nem tudnának róla. Köszönöm szépen. Na most egyébként a dokumentumfilmet nem szabad hagyni, mert most a Zolnai Pált fogom idézni, aki azt mondta, hogy egy jó dokumentumfilm az olyan, mint egy jó orvos. Elkészíti a diagnózist, és segíti a gyógyulást. Tehát mindenképpen arra kell törekednünk, ha másképp nem még egy kimondás, a kimondott szó erejével is, hogy a dokumentumfilm ne tűnjön el, és a kincsek, a dokumentumfilm kincsek ne vesszenek el. Na most van még egy filmanyagunk, az nagyon rövid, 2 perc, amit szeretnénk bemutatni, ami sajnos épp arról szól, amiről eddig beszélgettünk. Béla, állj föl és mondd el. Ez egy jó mikrofon. Hát csak azért, mert abban maradtunk, hogy felkonferáló már nem fogják tudni, szóval itt a beszélgetésünk vége felé vagy végén ne várjanak happy endet tőlem, mert nem lesz. Klári volt egyébként ennek a filmnek a riporter, amiről szó van. Rólam készült egy portréfilm 2021-ben. Tóth Péter Pál volt az operatőr, rendező és vágó. Hát ez néhány hetes történet. Tehát tulajdonképpen azt mondhatnám, hogy itt Magyarországon akkor én vagyok a legfrissebben megcenzúrázott rendező. Néhány héttel ezelőtt történt. Fölhívott a Péter. 2 híre van, egy jó és egy rossz. Hát mondd a jót, bemutatja a televízió majdnem három év után ezt a portréfilmet. Mi a rossz? Hát az, hogy ki kell belőle venni 2-1/2 percet. Ezt fogjuk látni, amit én elmondtam a Klári kérdéseire, hogy mi az, amit ki kellett venni. Hát egyébként nagyon el voltam keseredve, nem tudtam, hogy mit csináljak, semmiféle lehetőségem nem volt. Annak idején még a Híradó és Dokumentumfilm stúdióban a Bokor László stúdió vezető verte az asztalt 2 kézzel, hogy vegyek ki egy bizonyos részt. Hát ott meg lehetett csinálni, hogy az ember nem veszi ki, mert nem voltam MSZMP-tag, tehát nem tudott utasítani pártvonalon. Nem volt a munkásőr, hogy ő benne a pisztolya a páncélszekrénybe, tehát azon a vonalon se tudott utasítani. Most viszont nem lehet mit csinálni. Gondoltam, hogy nem járulok hozzá a filmnek a bemutatásához. Kiderült, hogy az sem lehet, mert ezt a MMA, tehát a Művészeti Akadémia pénzelte, és ő feléjük jóvá kell, hogy is mondjam, alá kellett írni egy papírt, hogy akkor ez az ő tulajdonuk. Tehát semmiféle megoldás itt nem mutatkozott, mint a Duna ZRT-től egy hölgy hívta föl, vagy írt egy levelet az MMA-nak, és hát ez egy nagyon hivatalos levél volt, ki kellett venni, úgyhogy nagyon érdekes, mindjárt be is fejezem. Azt még megérteném, hogyha a közszolgálati televíziót ért kritikát, amit én elmondtam, egyébként teljesen jogos kritikát, majd fogjátok hallani, hogy az nem tetszett nekik, de az, hogy a kereskedelmi televíziót ért kritikát, mert egyik játékfilm ötletemmel odafordultam, hogy azt is kivetették, tehát azt mondhatnám, hogy akkor van egy ilyen mondás talán, hogy a holló a hollónak nem válja ki a szemét, tehát akkor ezek hiába fújnak egymásra a háttérben, a fű alatt ott együtt isznak, nőznek, mit tudom én, ezek szerint erre tudok gondolni. Úgyhogy köszönöm szépen, visszaadom a mikrofont. Igen, akkor kérem szépen most a részletet. Ebben az országban történt, azt valaha majd, ha valaki kíváncsi lesz rá, hogy mi történt itt, akkor ezekből a filmekből többek között
a te filmjeidből is tudhatja meg hitelesen. Remélem, igen. Most viszont az utolsó, hát mondhatjuk, hogy mondjuk a 2010-es évek után ez a lendület, mintha megtört volna az úgynevezett valóságfeltáró vagy valóságkövető dokumentumfilmek. Őket én nem látom annyira. A Sára Sándor, mint tudjuk, van egy híres mondása, hogy egy film akkor készül el, amikor a közönség elé kerül. Úgyhogy a televíziók nem kíváncsiak ezekre a filmekre. Elszélesedett cenzúra, a öncenzúra, ami jellemzi a televíziókat, akik esetleg bemutathatnának dokumentumfilmeket. Azt szeretném kérni, hogy ha valakinek van valami javaslata vagy kérdése, akkor parancsolj, Feri. Nem azzal a szándékkal jöttem, hogy én itt megszólalok, de nem tudok úgy elmenni, hogy ne válaszoljak az engemért. Név szerint ugyan nem voltam megszólítva, de Antal Józsefet ért számomra elfogadhatatlan minőségű kritika arra késztet, hogy szóljak. Nem független ennek a mai beszélgetésnek, vagy esnek a témájától tudnék, a dokumentumfilm műfajáról van szó. A dokumentum az ugye a valóságot kell, hogy ábrázolja. Sokkal közelebbről kell a valóság részleteit, folyamatait felidézni, mint egy művészfilmnek. Na most, ha a valóság viszont nincs ott a produkció mögött, sőt, nem, hogy nincs ott, hanem egy nem ismert, vagy félreismert, vagy meghamisított valóság van a dokumentumfilm mögött, akkor baj van a produkcióval. Na most én itt nem a Jelenszky művész úrnak a életművéről, meg a többi dokumentumfilmnek a minőségéről, ezeket nagyon fontosnak tartom, azért jöttem el, hogy azt mondjam, hogy valamikor, amikor szerkesztő voltam, nagyon fontosnak tartottam, hogy a dokumentum műfajt, igaz, hogy akkor nem a filmben, hanem a szociográfia rovadban éveken keresztül támogassam. Nagyon fontosnak tartom, hogy az elnökség tagjaként igyekezzek a többi elnökségi tagra is olyan hatással lenni, hogy ezeket az itt felvetődött problémákat a kulturális kormányzattal konzultálva megoldjuk, de azt a minősíthetetlen kritikát, amit Antal kapott, azt azért nem hagyhatom szó nélkül, mert ennek a kritikának a lényege azt jelenti, hogy baj van a történelem ismerettel. Hadd mondjak nagyon röviden két alap problémát. Szó érte, és általában szó éri, még a viszonylag képzett történészek között is vannak olyanok, akik Antalt azért bírálják, mert kiárusította az országot, azért bírálják, mert az igazságtétel ügyben hát inkább visszahúzó szerepet játszott, mint hogy segítette volna. Kérem szépen, nem azért állok vagy ülök Antal József védelmére, mert ott voltam mellette, és nagyon jó kapcsolatban voltunk, hanem azért, mert ismerem ennek a korszaknak a gazdaságtörténetét, ismerem a jogtörténetét, ismerem a politika történetét. Mi a gazdaságtörténet lényege? Az, hogy amikor rendszerváltás bekövetkezik, akkor Magyarország már mínuszban van. Nincs semmiféle vagyom. Németh Miklós már bejelenti hónapokkal korábban, hogy korábban rosszul tájékoztatták, nem annyi az adósság, mint amennyit neki mondtak, hanem sokkal több. Amikor Antal átveszi, akkor Antal bejelenti, hogy nem, hogy több az adósság, hanem mínuszban vagyunk. Mínuszban vagyunk. Mikor kezdődik? 68-ban a gazdasági mechanizmussal kezdődik. Ezt mondjátok a közgazdász nevét. Nyersrezső. Dokumentálom majd egy megjelenő szövegemben is, leírja azt, hogy erre kénytelen az állam engedményeket tenni az ideológiájával szemben, mert a nyugati hitelek kölcsönök nélkül nem fog
működik tovább az ország. Beindul, de megbicsaklik. 73-74-ben nagyságrendileg nagyobb hiteleket kell fölvenni az országnak, hogy működjék. Zárójelben mondom, ekkor indul a mozgóvilág. Utólag értettem meg, miért akkor indul a mozgóvilág. Azért, mert az amerikai elnök minden év január első hetében beszámol arról, hogy melyik szocialista ország kaphatja meg a legnagyobb kedvezményelvét, csak azok, akik a kultúrában liberalizálnak. Utólag tudtam meg, hogy nem a magyar Kádár-acél rendszer jó lelkismerete vagy a igazságérzete engedte, hogy induljon egy ilyen félig ellenzéki lap, hanem azért, mert különben nem kaptak volna pénzt nyugatról. Ez működött egészen addig, amíg végül is kénytelenek voltak mégiscsak megszabadítom, de a lényeg az, hogy a 74-es után bejön a 82-es belépésünk az IMF-be, abba az IMF-be, amelyikről hadd mondjak el egy nagyon rövid kis sztorit, Németh Miklós elmondja az önéletírásában, vagy az életrajzában, elmondja, hogy már 98-ban azzal kellett szembenézni, hogy nem tudják ellátni az országot olajjal, gázzal, stb. Fölhívja Kohl kancellárt, nem tudná segíteni, mert Kohl kancellárral jó kapcsolatban vannak a szocialisták, mert kezd épülni a magyar-német gazdasági kapcsolatrendszer. A Kohl azt mondja, hogy ja, és az, hogy a szovjetek viszont nem fognak szállítani, azok is folytogatnak. Azt mondja Kohl, hogy mindenképpen segíteni fogok, de miért nem próbálja meg az IMF-et? Azt mondja Németh Miklós, azért nem, mert hogyha elfogadnám az IMF feltételeit, akkor itt holnap forradalom törne ki Magyarországon. Nem akarom a részleteket tovább mondani. Félelmetes. Az, amit a közgazdászok úgy jellemeznek, hogy adósságcsapda, az nem egy költői szóalkotás, hanem egy irgalmatlan nehezedése, ránk nehezedése annak a nyugati nagytőkés világnak, amelyiknek a nyomás alatt ma is szenvedünk. Én Antalnak a minősítését gazdaságtörténeti ok miatt nem fogadhatom el, a másik két mondatban, az igazságügyben pedig azért nem, mert ezt megint csak Németh Miklós tanúsítja, még ő a miniszterelnök, és azt írja, hogy teherautó karaván sorakozott fel a belügyminiszter előtt, és vitték ki Moszkvába a titkos szolgálatoknak az iratait. Tudni kell, hogy az egész Kádár rendszer alatt a magyar igazság, pontosabban a besúgók, a 3x3, stb. Közvetlenül KGB irányítás alatt volt. Mindent, ami fő bűnöket jelentett, annak a nyomait elvitték. Antalék ezzel találkoztak, és azért mondták, hogy ők miután nem forradalom volt, hanem jogállami keretek között történt a rendszerváltozás, ezért nem tehetnek mást, csak azokat az ügyeket vihetik bíróságra, amelyeket dokumentálni tudnak. Dokumentálni nagyon keveset tudtak, jelentéktelen emberek esetében tudtak. Hiába tudta a magyar polgár és a politika közelében lévő értelmiségi, hogy ki milyen gazember volt, ha nem tudta dokumentálni, akkor nem lehetett eljárást indítani ellene. Ezt azért volt fontos, elmondom, elnézést kérek ünneprontó megszólalásomért, de elviselhetetlen és méltatlannak tartom azt, hogy évtizedekkel a rendszerváltozás után egy alapkérdésben, abban a kérdésben, hogy az első magyar miniszterelnök gyenge volt-e, megtéveszthető, megfizethető, stb. Volt-e, vagy stb., vagy pedig egy végtelenül morális, kitartó, a hazájáért mindenre, minden áldozatra képes ember volt, ez utóbbiról van szó. Amíg ezt a magyar értelmiségi közvélemény nem tudja tisztázni, addig én ebben a témakörben dokumentumfilmeket természetesen nem tudok melléjük állni. Minden egyéb ügyben természetesen igen. Tehát nem a dokumentumfilm műfaja ellen és a szociográfia ellen fogok működni, hanem azért, hogy azok a szorítások, amik még mindig, sőt, egyre erősebben érezhetők a magyar filmiparban és a magyar dokumentum irodalomban, hogy azok lazuljanak, sőt, szűnjenek meg. Köszönöm szépen. Miután meglettem szólítva, engedje meg, hogy nekem ez legyen a véleményem, jó? Hála Istennek nem kellett az ön hozzájárulása ahhoz, hogy a Háború nemzet ellen című filmem elkészüljön, mert
anélkül készült el. Ez nem kellett. Soha nem szóltam bele abba, hogy milyen filmek. Nem érti a hozzászólásomat. Egy-kettő. Meg kell nézni az első részt. Antal József saját szövegét talán elfogadja, nem? Mert őt idézze. Köszönöm szépen. Akkor én azt hiszem, hogy most köszönöm Feri hozzászólását, és ha van jelentkező, Kabai Barna. Hát csak azért szólok hozzá, hogy visszatérjünk a dokumentumfilmezés problémáihoz. Hát először is azt gondolom, hogy a legfontosabb az lenne, hogy meg kéne adni a dokumentumfilm készítők és maga a dokumentumfilm műfaj megtisztelését, és a tisztességet a filmkészítőknek. Ez nem csak a mai korszakhoz szól, ugyanígy volt ez a rendszerváltás előtt is. A dokumentumfilmesek mindig másodvonalba futottak a játékfilmkészítők előtt, mögött, holott a dokumentumfilmészet műfaja értéke magyar és nemzetközi szinten legkevesebb olyan magas volt, hanem magasabb, mint a játékfilm készítőké. Ez az egyik. A másik, hogy nagyon fontosnak tartom, hogy a filmklub hálózat megerősödjön, te itt ezt említetted, ez egy nagyon rossz színvonalon álló, egyre rosszabb, nagyobb nehézséggel küzdő helyzetben van, miközben tudjuk, hogy például Franciaországban a dokumentumfilm és a művészfilmek általában ebből a filmhálózatból, filmet értő közönségből megélnek, nem csak anyagilag, hanem lelkileg, és erőt merítenek a következő művekre. Hát jól emlékszem, amikor, nem mondjam el, hosszú a történet, 1992-ben nem megyek vissza. A következő még, ha szabad konkrétumokat mondani. Én nagyon fontosnak tartom azt is, és nagyon köszönöm neked külön, hogy pozitív példákat említettél, és ebben te is sok filmedben megmutattad, hogy mennyire fontos a pozitív példák felmutatása dokumentumfilmek esetében is, de ott különösen. Tehát azok a világító pontok, azok a követhető emberek, azok a nagyon, nagyon fontos előremutató jelen és jövő jelek, ezek nagyon is fontosak, és nem értek egyet azzal, hogy a filmfesztiválok általánosságban nem szeretik ezt. Az ilyen jellegű filmeket kirostálják, a fekete filmeket, a nyomor filmeket, és ezeket támogatják. És az utolsó, amit még mondanék, mert már így is túl hosszú volt, hogy nagyon fontos, hogy a dokumentumfilmek is átíveljenek országhatárokon, kultúrákon, az európai filmművészethez kapcsolódjanak, mint ahogy meg is teszik, de mindig is egyébként. Tehát itt említhetném csak a sok példa közül egyiknek a Szalai Györgyi Dárdai filmjeit, de hát mondjuk a Gyöngyösi Petényi filmjeit is, a sorozatban nemzetközi bemutatókkal és nemzetközi finanszírozással, valamint forgalmazással, és itt aláhúznám az utolsót, nemzetközi forgalmazással tudták bemutatni műveiket. Köszönöm szépen. Elhangzott, hogy volt két kiváló tanár, aki a cigány gyerekeket a zene segítségével emelte fel, és itt nagy nehezen megtaláltam Solymosi Árpád és Virág Csaba, és annak idején Tóth Klára volt az, aki javasolta őket, csak hogy ha már szó volt róluk, akkor hangozzon el a nevük. Aztán volt nekem egy mulasztásom, hogy az elnökség tagja most már a kitűnő dokumentumfilm rendező Bugya Sándor is, úgyhogy elnézést, valahogy nem láttalak, ne arra, úgyhogy téged külön nem köszöntöttelek, és hogyha amíg még gondolkodnak esetleg további hozzászóláson kérdésen, hát ugye itt az elején elmondtam, hogy nekünk ez volt az 57. keddi kaleidoszkóp estünk, és hát nagyon sok emlékezetes van, most hirtelen az jut eszembe, amikor például Fekete György Dávid Katalinnal beszélgetett, hát az valami egészen
tehát sírva mentek ki az emberek. Hogy mondjam, nem attól, mert olyan tragikus lett volna, hanem mert annyira emelkedett volt, és valami egészen más dimenzióba jutottunk által. Szóval tényleg sok emlékezetes volt, de szeretném mondani, hogy ilyen megrázó kedikalaidoszkóp, mint ez a mai, ilyen biztos, hogy nem volt. Úgyhogy én a magam részéről nagyon köszönöm neked, Klári, és minden kedves szakértőnek, művésznek, akit meghívtál, hogy erről beszélgethettünk. Én úgy látom egyébként, hogy ez egy olyan téma, amiről nagyon sokat kell még beszélni, mert pontosan arról van szó, hogy most ismerjük az igazságot, ismerhetjük-e az igazságot, vagy sem, vagy nem ismerhetjük az igazságot. Szóval, hogy ez messze túlmutat a film kérdésein, de én ezzel nem lezárni szeretném az egész estet, hanem csak időt adni önöknek, és már adom is a mikrofont. Köszönöm. Egy rövid kérdés. Ugye az volt a címe, hogy hova lett a valóságfeltáró dokumentumfilm. Akkor nyugtassatok meg, hogy én jól fejtettem meg a ma estét, amelyik arról szól, hogy vannak ilyenek, készülnek, csak nem mutatják be őket, vagy nem úgy, ahogy akarunk. Jól mondom? Akkor viszont valami baj van az én felfogásommal, mert az egész arról szólt, hogy meg tudtátok mondani, hogy mik azok a filmek, amelyek már elkészültek, el is fognak készülni, de a televízió nem mutatja be, nincsen neki felülete, stb. Tehát az első részével rendben vagyunk? Készülnek és fognak is készülni a jó dokumentumfilmek? Mert akkor ennek... Én itt azért ezt egy picit szeretném árnyalni, és azzal kezdeném, hogy én 5 éve dolgozom a Madokéval a dokumentumfilm kapcsolatban azon, hogy ezen a helyzeten változtassunk, és én ilyen bátor, szókimondó és kurens beszélgetésen még nem voltam. Úgyhogy köszönöm szépen, és kicsit erőt is ad, mert úgy érzem, hogy nekünk feladatunk ez ügyben tenni magunkat, és ahogy összekössem ezt a mondatot a válaszommal, mi nem is berünk ilyen bátran beszélni a problémákról, mert sorban állunk az egy finanszírozási ablakhoz, és én most az Országos Kék Túráról csinálok filmet, ami nagyon fontos film, de úgy tudtam átmenni a rendszeren, hogy ez egy országimás film, ez Magyarország szép oldalát mutassa be, és a másfél millió lépés Magyarországon anno egy társadalomkritikai munka is volt, amellett, hogy ez volt. Én ezt nem tudom megtenni ma. Ez az egyik, de 13 társadalmi ügyel próbálkoztam eddig a pályázni, oktatási kérdés, időskorúak lakhatása, egyebek, ez a szinopszis körön sem ment át. Tehát, hogy ezt azért hozzá kell tennem, és azért merem elmondani, mert itt felbátorítottak az urak. Ha jól figyeltem, nem hangzott el a kreatív dokumentumfilmnek a fogalma. És azt hiszem, hogy érdemes erre egy szót vesztegetni. A kreatív dokumentumfilm olyan eszközöket hoz be a dokumentumfilm készítésbe, amitől a korábbi dokumentumfilmesek tartózkodtak. Tehát annak érdekében, hogy a film megfeleljen valamiféle, hát, majdhogy nem azt mondanám a kattintás esztétikának, hogy az hogy ne kattintson el máshova az a néző, az a interneten néző, vagy a távvezérlőt nyomogató néző. Ezért olyan hatáselemeket visznek be a dokumentumfilmbe, amelyek nem abból a valóságból származnak, amelyet a film meg akart örökíteni, hanem ahhoz képest külsődlegesek. Na most ez egy nagyon, nagyon nehéz kérdés, mert átmenetekről beszélünk. Éppen minap olvastam egy utalást arra, hogy a nevelésügyi sorozatnak a készítői a sorozat befejezése után egyszer visszamentek a családhoz, és kicsavarták az ebédlőnek a lámpájából az 500-as izzót,
ami ott azért égett folyamatosan, hogy feltűnés nélkül is lehessen filmezni, tehát ne okozzon az egy feltűnést, hogy most bekapcsolják a világítást ahhoz, hogy lehessen filmezni. Ugye most ez egy beavatkozás volt abba a valóságba, amit ők ott filmeztek, hiszen ebben a családban nem égett 500-as égő az ebédlőnek az asztala fölött. De nyilvánvaló, hogy minden filmben vannak ilyen beavatkozások. A kérdés tehát egy egyensúly kérdés, hogy az-e a kérdésnek a súlypontja, hogy valamit megmutassunk a valóságból, beleértve annak nem csak a vizualitását, hanem a vizualitás mögötti társadalmi, politikai, akármilyen összefüggéseket is, vagy pedig a másik oldalon, hogy ezt olyan hatásosan, hatékonyan mutassuk be, hogy az már a játékfilm eszköztára felé közeledjen. És én eszembe nem jutna, hogy betiltsam a kreatív dokumentumfilmet, csak szeretnék mindig egy kis cetlit rakni rájuk, hogy kérem szépen, ez már nem dokumentumfilm. Ez már a játékfilmnek egy valamiféle esete, amelyik dokumentarista eszközökkel is él. Köszönöm szépen. Egy pillanat. Ehhez a kreatív dokumentumfilm problémához én hozzászólnék, hogy egyetértek veled abszolút, hogy ez egy problematikus dolog. A legeklatánsabb példa erre a Hosszú Katinkáról szóló film, aminek megírták a forgatókönyvét, és le akarták forgatni. Néhány apróság ugye közbejött, ami miatt nem tudták úgy leforgatni. Többek között valamelyik olimpiát nem nyerte meg Katinka, és ezért nem lehetett a film vége az, hogy szól a himnusz, és hullik a Katinka könnye. Ezért fölkértek egy Köbli Róbert nevű forgatókönyvírót, hogy ugyan oldja már meg, hogy mi legyen a film vége. És Köbli Norbert írt egy jelenetet, hogy Hosszú Katinka Tenerifén az óceán parton sétálgat a párjával, és arról beszélgetnek, hogy milyen szép lesz az élet, amikor már nem csak sportol a Katinka, hanem a szerelemnek él. Ez a kreatív dokumentumfilm. Azt pontosítok, 560 millió forintot kapott a Nemzeti Filmintézettől, és 30% közvetett támogatás is jár minden magyar filmalkotónak, úgyhogy ez a 800-hoz van közel. Én ezt, ez egy publikus adat, tehát igen. Nem. Ez a pontos szám, most ennek utána néztem az NFI oldalán, itt 560 millió forint plusz 30% közvetett állami támogatás a Nemzeti Filmirodán keresztül minden magyar filmesnek, minden Magyarországon elkészült filmhez utófinanszírozásba jár. Én ezt csak a számadat pontosítási nem minősítem a filmet. Én úgy látom, hogy most nincs jelentkező, ezért én nagyon hálás köszönettel elbocsájtok minden résztvevőt, mert még egyszer hangsúlyozva, hogy tudom, hogy nagyon sokan egész nap a dokumentumfilmmel foglalkoztak ma, úgyhogy megérett az idő, hogy megköszönjem mindenkinek a részvételt, és hát megígérem, hogy folytatni fogjuk a beszélgetést alkalomattán. És még egyet ígérek, hogy a legközelebbi keddi kaleidoszkóp egy nagyon vidám program lesz, a Dixielandről fog szólni, és a megcenzurázott Szobolics Béla dokumentumfilm rendező egy másik arcát helyezzük a középpontba, és akkor is várunk mindenkit szeretettel, de ez csak május 28-án lesz. Itt lesz a zenekar, és május 7-én pedig a Kincses Karcsi, a fotós képviselője az elméleti tagozatnak, ő fog egy remek programot csinálni. Úgyhogy köszönök szépen mindenkinek mindent, különösen a beszélgető társaknak vagyok hálás.